Ma már nehéz elképzelni, hogy ez a mosolygós fiatal lány néhány éve még járt. 2007. szeptemberében történt a végzetes baleset. Mariette egy óbudai szórakozóhely teraszán mulatott. Rosszul volt rögzítve a terasz biztonsági korlátja, amelynek támaszkodott. 7 méter magasból zuhant a betonra. 3 napig feküdt kómában. Amikor felébredt, már tudta, hogy lebénult. Olyan 2,5 év volt az, amíg én itt tornáztam minden nap, hogy én majd helyre jövök és erősítek, és majd megváltom a világot, és megmutatom azt, hogy de az akarat és helyre jövök. Aztán 2,5 év, 3 év után jött az, hogy tudtuk, hogy nem, hogy tornáztam is, meg én is. Csak így azt hittük, hogy de nem ez így, nem tudom így elmondani, hogy egyikünk sem mert inkább a másiknak azt mondani, hogy nem. Nem adta fel, csak a céljai változtak meg. Amikor jól vagyok, nem várok hátműtétre, nincs trombózisom, vagy valami hasonló ilyen kedves dolog, akkor heti 5-ször vívok, és egyszer kosárlabdázok, meg még hétvégén is vagy futok, vagy rögbizek, vagy valamit sportolok még. Tehát így az a mindenem, az életem, hogy sportoljak, mozogjak. Mindenképpen ki kell jutnom a paralimpiára, akármi történik. Az edzések lelkileg is erősítik. Ha valaki valamit sportol, vagy kórházba jár, akkor ezek az emberek, akikkel minden nap együtt van, együtt dolgozik, akkor egy idő után szerintem nem csak olyan kapcsolat van köztük, hogy ő most az én edzőm. A sporton kívül napjainak nagy részét a kerekesszékeseknek való önkéntes segítést teszi ki. Szabadidejét viszont igyekszik nem kerekesszékesek társaságában tölteni. Hogy sok kerekesszékes között előbb-utóbb előjön az a téma, hogy milyen kerekesszéked van, mi történt veled, ez nem úgy van akadálymentesítve, ez a parkoló nem jól lett felfestve, itt nem tudtam megállni, ami egy idő után így csak arról szól, hogy mi másabbak vagyunk. Tudok olyat, aki az életben nem fogja feldolgozni azt, ami történt vele, és az a legfurcsább szerintem, hogy én úgy veszem észre, hogy akik így aktívabbak vagyunk, mi fele annyit nem panaszkodunk és szídjuk a világot, mint azok, akik egész nap otthon ülnek. Azért Mariettának is vannak rossz napjai. Például gyűlöli, amikor segítséget kell kérnie. Tehát volt már egyszer olyan, hogy megbotlottam. Beakadt az első kerekem, és így 4 kézláb így előre burultam. És akkor így elmentek mellettem az emberek, úgyhogy így közben meg így ott 4 kézlábot álltam a járdán, és mögöttem volt a kerekesszék. Csak sokszor elgondolkodok rajta, hogy mit csinálnék magammal, ha most így hirtelen felállnék, vagy hogyha így helyre jönne az életem, mert hogy nagyon furcsa módon arról szól minden, hogy kerekesszékes vagyok. És a mostani dolgaimat így ijesztő belegondolni, hogy most lehet, hogy 10 évig próbálkozok, hogy helyre jöjjek, és utána mi lesz?